Add már oda, fasztupó! Add meg, Jóti! Jó van, bazd meg, megöllek, te kurva. De szideges vagyok, fasz. Jó, jó, Bekamerád már! Bekamerád már! Kapcsold már ki! Gyere! Hát tedd föl képzre, meglátod, megöl! Figyeld, várja! Nem teszem föl, csak a Lajót. Várja, üljünk azt a Lajót le. Ülj már le. Jó meccs, jó meccs! Jó vagy, Lajó! Hogy lehet oda lehet zoomolni? Itt vagyok szabadon! Takarodj már onnan, gombos! Ó, Jangcsi! Kurva! Mi a fasz? Hát igen, ez a réti liggel gyerek. Nagy izmos gyerek! Néde a body. néz. Oh, I like it! Arra csapom. Oh, ez az! I like it! A pólóját ide dobta nekünk! Oh! Jön a focilabda! Netán gyúrsz? Hol a Vagy csak a nőket gyúrod? Ó, a másik kockás hasú, jaj! Ó, ide Ó, a pólóját ide dobta! I like it! Lajó? Figyeld, Lajó! Lajó, dobd le a pólót! Jó! Jó! Azt a szégyen! Így ér véget! Valaki másszon már föl érte! Egy csak, Geci! Kurva Dzsát, izzom Ott a ember! legrosszabbul mászik! Megölte a labdát! Hát nem bírnak a labdák. Megölte a labdát! Vigyázz, nehogy lees! Károt levedem a pólóba. Hú, Geci, hallod, izé? Ja, most annyira is. Kézzel! Figyeld, Lajó! A három izmos gyerek! Ide hozzad! Figyeld, Zoli! Jó, fúj! Te izzom ember! Nehogy Zoli! Még jobb! Ott az igazgató. Dehogy is, dehogy is! Ezzel ne viccelődj! Ez headshot volt, Geci! Ujjazzad, ujjazzad! Dugjál! Focizni a Nincsen labdaérzéked! Kérem, nyilatkozzon, hogy rúgták fel a focilabdát? Nem tudom, de ez a nem normális állat. Fölrúgta a gecibe a labdát. Most hogy az anyjába szedjük le? Köszönöm Hát szépen. menjen föl maga érte, vagy nem akar fölmenni? De, fölmegyek, én fölmegyek. Nézze meg! Nézze, na! Jön egy erős fiatalember! Jaj, Gecit, leizzadt a fülem benne. Jó napot, rendőrség! Hívjuk a rendőröket, rongák! Gyerünk, Rosalinda! Adod már! Jó! Adjon neki! Belelát ide, hogy ide! Ez még jó! Geci, mutasd! Még jó! Jó a labda! Jó a labda! Vissza a meccshez! Megy a foci tovább! Jó, Geci! Az lapos. Pöttyön mutivál a labdát, nézzük már meg milyen lesz. Izmos gyerek. Itt a füles. Most meg basszatom. De izzom ember! Add ide! Jóci, add ide! Itt a szegi pólója! Jaj! Fújjál bele levegőt! Itt a szegi Kockásos! Feszíts! büdös. Köszönöm szépen, oda mentem és leesett a labda. Láttál? Ennyi, maga kellett oda. Anyjától! Feszíts! Szól sincs ott kocka. Na, takarod.
Nézd, jön a másik kockás hasú gyerek. Oh. Lassika nagyon felnyomta. Ó, figyeld a kockás hasát. No, para! Lajó. Na most akkor gyújtsunk rá. Na jó van, én megyek meg kicsit.